A tegnapi nap egy bizonyos SHTWAAN nagy E pont, alias Off Beat 65, gondolom ezt angolul illik kiejteni, így Offbeat 65 nevezetű felhasználó az egyik videóm alatt kommentben kifejtette a véleményét a beszédstílusomat, pontosabban a hanglejtésemet illetően. Konkrétan felhívta rá a figyelmemet, hogy rossz hallgatni a magyartalan beszédemet. Folyton az utolsó szótagra helyezem a hangsúlyt, holott ez a magyar nyelvben mindig az első szótagra kell, hogy kerüljön. Erre szeretnék most magyarázatot adni. 52 éves vagyok, és ez az akcentus már gyerekkoromban olyan mélyen bevésődött nálam, hogy soha nem fog változni. Nem az utolsó szótagra helyezem egyébként a hangsúlyt, hanem hosszabb szavaknál a másodikra, rövidebb szavaknál pedig marad az elsőn, de a hangzásbeli összekapcsolódás kelti azt az illúziót, mintha ez mégsem így lenne. Az azért van, mert horvát vagyok minden szülő és nagyszülő tekintetében. Igaz, hogy 10 éves koromban, egy éven belül meghalt mind a 4 nagyszülőm, de addig az apai nagyszüleim velünk éltek, és abba születtem bele, hogy 10 éves koromig otthon csak horvát beszédet hallottam. A nagyszüleim annyit tudtak magyarul, hogy állandóan horvátul kellett helyettesíteniük a magyar hiányosságokat, de ragozni csak horvátul tudtak, magyarul nem. Apám az iskolában tanult meg magyarul, szerintem anyám is, én meg már modernebb nevelést kaptam, vagyis velem otthon is magyarul beszéltek a szüleim, több-kevesebb sikerrel a nagyszüleim is. Így a horvát hanglejtési sajátosság égett be, vésődött be, és ezzel ellen, ha akarnék, sem tudnék már semmit tenni, főleg nem ennyi idősen, 50 fölött. Igen, ez a horvát akcentus, teljesen sajátos. Csak kapcsoljatok egy horvát csatornára. Ez leginkább az angol hangsúlyozásra hajaz, ha valaki képben van az efféle nyelvtani szabályokkal, az ezzel tisztában is van, de ettől még valóban sajátos. Sajnos gyerekkorom óta olyan szinten kikopott a horvátom, hogy angolul vagy németül már sok éve sokkal könnyebben kifejezem magam, amin nem kell csodálkozni, hiszen a horvátot már vagy 40 éve nem használom. Mindettől függetlenül magyarnak vallom magam, de a horvát mivoltomat eszem ágában sincs megtagadni. Mura közből telepítették át az elődeimet az 1700-as években több falura való létszámban, miután mifelénk a Mura bal partján a törökök amolyan búcsú szertartásként az elvonulásukat megelőzően és megünnepelvén mindenkit megöltek. Csecsemőtől az Aggastyánig mindenkit, a lányok kivételével őket elhajtották rabszolgáknak. Ezt követően, hogy legyen, aki műveli a földeket és fizeti az adókat, főleg az egyház felé, apránként áttelepítették a jobb partról, tehát a kevésbé megviselt területekről, a törökök által kevésbé kiirtott, meggyalázott, meg lenulázott területekről, tehát a jobb partról, varasdi mélységektől kezdve a családokat. Ezután erőszakos magyarosítási programok is zajlottak a lakosság ellen már itt a balparton, de sikertelenül, hiszen még 200 évvel később a nagyszüleim korosztálya sem tudott még mindig normálisan magyarul. Ezt teszi ugye a nemzetérzés. Ha másért nem is emiatt, és mert származásukat a temperamentumuknál és büszkeségüknél fogva az elődeim elutasították a kuruc hagyományokat, az országban megszokottnál valamivel kevesebbet nyúzta őket az osztrák udvar, de azért így is szenvedtek eleget a labancoktól. Na kérem szépen, ez a válaszom az említett kommentre. Horvát nyelvű hangoskodó, temperamentumos beszélgetésekbe és veszekedésekbe születtem bele, így az vésődött be. Imprinting. Köszönöm, hogy meghallgattatok.